Szeretettel köszöntöm Spektrum című életmódmagazinunk nézőit. 3 napon keresztül az egészség került a középpontba, a Csaba Gyöngye Kulturális Központban, azon az egészség expón, amelyen éj egészségesen témájú előadásokat hallhattak a kilátogatók. Első nap éj egészségesen tiszta fejjel címmel tartott előadást Horváth Gábor addiktológiai konzultáns, akit itt köszöntök a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Nagyon rejtélyesen hangzik a titulusa. Mit is rejt magában az addiktológiai konzultáns? Mivel foglalkozik? Hát, hogyha nagyon egyszerűen akarom kifejezni, akkor szenvedélybetegekkel, szenvedélybeteg segítőt takar az addiktológiai konzultáns kifejezés. Budapesten van egy ilyen képzés az egészségügyi főiskolán, a SOTÉ-n, és hát azért is végeztem el, mert alapvetően hétköznapjaimban szenvedélybetegekkel foglalkozom, szenvedélybetegek között élem a hétköznapjaimat, és ez a képzés is alapvetően a szerfüggő szenvedélybetegek megismerését, a függő működését és a függő segítését, a józanabb életmód vagy életút felé hivatott valahogy segíteni. Hogyan lehet segíteni azon, aki a szereknek a rabja? Ugye itt az előadásnak is az volt a címe, hogy tiszta fejjel éljünk egészségesen. Ez azért nem olyan egyszerű folyamat. Ez így igaz. Hogyha most a szereket nézzük és a szerfüggőségeket nézzük Magyarországon, a legtöbb szerfüggő a nikotintól és az alkoholtól függ. A drogfüggőség is jelen van nyilván, az sem egy marginális probléma. De mindig az a kérdés a segítségnyújtásban, hogy aki segítségre szorul, az látja-e vagy sem azt, hogy ő segítségre szorul. Nagyon gyakran a családtagok vagy a környezet előbb észleli a problémát, vagy előbb vágyna arra, hogy a szeretett családtag vagy ismerős barát segítséget kérjen, de hogyha maga az érintett nem ismeri fel, hogy segítségre szorul, ha nem kér segítséget, akkor nehéz segíteni neki. Hogyan lehet fölismertetni valakivel, hogy segítségre szorul? Nyilván ez olyan fajta feladásokkal jár, ami az embernek az önbecsülésével jár. Mondom, azt is föl kell adni, vagy fel kell adni valami olyan gátakat, amihez az ember ragaszkodik? Hát azt gondolom, hogy van egy megbélyegzés azért az alkoholbetegségnek. A nikotinfüggőségnek nem annyira. Tehát azt mondom, nikotinfüggőnek, hogy függő vagy-e, és azt mondja, hogy nem, akkor megkérdezem, hogy honnan tudod, és akkor azt mondja, hogy hát akkor teszem le, amikor akarom. Ha azt mondom, hogy akkor tedd le most, azt mondja, most nem akarom. És itt a beszélgetés megszakad, hogyha nincsen motiváció arra, hogy változtasson. De ez ugyanúgy működne az alkohollal is. Így van, csak ugye a nikotinfüggőség az nincsen úgy stigmatizálva, mint mondjuk az alkohol. Tehát nagyon sok ember iszik Magyarországon, 1-1,5 millióra teszik a nagyivók, illetve az alkoholbetegek számát a hazánkban, ami nem egy kis szám, de népbetegség. Jóval 10% fölötti az arány. Viszont ha ez is érdekes férfiak-nők megítélés, hogy férfi bírja az italt, akkor az nagy legény, hogyha egy nő sokat iszik, akkor az már kevésbé. Ezért a nők inkább az ugivást választják. Nagyon magas egyébként a női alkoholbetegeknek a száma is már hazánkban. De azért a férfiak is nehezen ismerik be, azért ott van a szégyen, és nagyon gyakran a család is szégyelni ezt a helyzetet, és a segítségkérésnek a meglépése, ez ezért is nehéz. És ilyen értelemben gyakran már akkor kerül egy szakember közelébe egy ilyen szituáció, amikor már tényleg nagyon nagy a baj. Jó lenne, ha előbb is sikerülne megtalálni ezeket az embereket, de pont a szégyen, pont a bagatellizálás, vagy a takargatás, vagy a tagadás, ez egy olyan burok, ami körbeveszi a függőséget. És ez nem csak egy egyszemélyes probléma, hanem családi betegség. Talán azért is nehéz, mert elmosódnak a határok, mindenki másnál, mindenkinél máshol húzódik ez meg, hogy honnantól számít függőségnek. Van egy kulturált alkoholfogyasztás, amit sokszor még a marketing is propagál, a gazdaság motorjának tekintjük, de aztán átcsap valamikor alkoholbetegségé, ugyanez igaz lehet a nikotinra és a többire. Mitől függ, hogy valaki már rabja annak a szenvedélynek, és már nem ura a fogyasztásnak? Nagyon jó a kérdés. Szokták mondani, a szociális fogyasztás az, amikor valaki, de benne van a kifejezésben is, hogy társaságban iszik, mértékkel iszik, és alkalmanként iszik. Hogyha ebből a háromból egy sérül, tehát már egyedül is iszik. Lehet, hogy még mértékkel és alkalmanként, de már egyedül is megissza az alkoholt, az már jelent valami problémát. Tegyük fel, hogy egyedül iszik, és már nem csak alkalmanként, hanem egyre rendszeresebben. Ez már mutatja, hogy tényleg gondolkodnak, és amikor mind a három felborul ebből a jellemző sorból, akkor az mindenki problémára utal.
De a más megközelítésben nézzük a kérdést, általában van 6-7 jellemzője a függőségnek. Az egyik az, amikor valaki nem tudja a kontrollt tartani már. Elhatározza, hogy csak egy sört iszik meg, és mondjuk bontja fel a negyedik dobozt. Ez egyik tipikus jellemző. A másik az, amikor a nem kívánt következmények sem tartják vissza az illetőt. Tehát teszem azt, mondjuk a munkahelyén kap egy figyelmeztetést. Az orvostól kap egy jelzést, hogy nagyobbodik a mája. A feleségétől, ha férfiről van szó, kap egy konkrét ultimátumot. Ha valóban függő az illető, nem tudja abba hagyni, annak ellenére sem, hogy már vannak negatív következmények. Egy harmadik tipikus jellemző a függőségeknél az, hogy a függőség felé haladó személy egyre inkább rászükül a függősége tárgyára. Lehet, hogy benne van egy szituációban, mondjuk a munkájában van, vagy a családjában van, de már azon pörög, hogy mikor és hogyan fogja a számára fontos feszültségoldó etilalkoholt megszerezni és bevinni. A negyedik jellemző az elmagányosodás. Ahogy a függősége tárgya egyre inkább növekszik, annál inkább hát szűkülnek és vékonyodnak a kapcsolati szálak az életében. És ezt a függő is nehezen éli meg, azt még inkább frusztrációként éli meg a család is, mondják is, hogy hogy lehet, hogy neked fontosabb az alkohol, mint mi. És ilyenkor azt kell megérteni a függőkkel kapcsolatban, mert a függőségről van általában szó, hogy a függőség az nem egy jellemgyengeség, nem arról szól, hogy ne akarná előrébb tenni a családtagjait, de nem tudja már, mert a függőség az már erősebb. A betegsége kiteljesedett, és itt mindenképpen segítség szükséges lehet. Aztán ami még jellemző a függőkre, hogy a morális küszöbük is egyre inkább csökken. Tehát amit korábban elképzelhetetlennek tartottak, azt megteszik. Beülnek mondjuk úgyis az autóba, hogy valamennyi alkohol már ott van a vérükben. Olyan vitákban, olyan helyzetekben bonyolódnak, olyan veszekedéseket generálnak, mert a belső feszültséget valahogy hát, kifelé projektálják, amikkel ők sem tudnak azonosulni, de ez egy öngerjesztő folyamat. És hát ahogy a morális küszöb ugye csökken, és az alkoholizmus az növekszik, azt is megfigyelték a szakemberek, hogy az inger küszöb is egyre alacsonyabb. Tehát korábban egy függőség felé haladó ember ennyi feszültséget is kibírt, és elég, ha valaki csúnyán néz már rá, és már rögtön nyúl a szer, vagy a feszültségoldó tevékenység, vagy viselkedésforma felé, mert nem csak egy szertől lehet függeni, ez egy másik érdekes kérdés lehet. Tehát ha ez a 6-7 jellemző többé-kevésbé jelen van, akkor elmondhatjuk, hogy valószínűleg függőséggel állunk már szemben, nem csak abúzus, tehát visszaélésszerű használat, hanem már függőség az, amivel szembe kell nézni. Én éppen ezen motoszkált a gondolatom, amire utalt is, hogy nem csak szerfüggőség van, hiszen létezik játékszenvedély például szerencsejátéktól, vagy az internettől is függhetnek emberek. Ezeknél is hasonló a mechanizmus? Tulajdonképpen igen. Tehát amiket elmondtam, hogy valaki nem tud kontrollt tartani. Nézzünk egy másik típusú függőséget, legyen mondjuk a képernyő, mint függőség. Ugye manapság már nem is annyira tévéfüggőkről beszélnek, hanem képernyőfüggőkről. És lehet ez az okostelefonnak a kijelzője, és lehet akár a monitorom otthon, vagy a notebookomnak a kijelzője, de elmondható, hogy hát rengeteg ember használja úgy az internetet, a képernyőt, hogy már nem tud kontrollt tartani. Mondok egy másik tipikus példát, nézzük mondjuk egy sorozatot. Ugye manapság nagyon népszerűek ezek az évad sorozatok. Rengeteg fiatalval beszélgetek, és kérdezem tőlük, hogy volt olyan, hogy egy egész évad ott volt náluk otthon, mondjuk a Winchesterükön, és csak egy részt néztek meg. És általában az a jellemző, hogy átpörgetnek akár egy-két évadot egyszerre, nem tudnak kontrollt tartani. Olyan magas, úgy hívják, hogy az addiktív potenciálja nagyon sok függőségnek, tehát könnyebben beszippant, és könnyen függővé tesz. Például a képernyő az internet egy tipikusan ilyen. Nem tudok kontrollt tartani, vannak negatív következmények, ott vannak a táskák a szemem alatt, nem tudok úgy teljesíteni, nem is sem tudok kiszakadni. Rá vagyok szűkülve akár a sorozatokra, már iskolában is csak azon jár az agyam. Elmagányosítom magam, mert inkább ülök a monitor előtt, mint vagyok a barátaimmal, a kortárs közegemben. És nyilván ez már morális következményekkel is járhat, ez már egyéb frusztrációkat is behozhat, és most csak szándékosan mondtam, hogy ártatlannak tűnő dolgot a képernyőt, mint függőséget. Mennyire tekinthető felelősnek az ember ebben, aki elszenvedi ezeket
a függéseket, aki rabja ennek, hiszen mondjuk, hogyha az internetet nézzük, vagy akár a sorozatokat, ezek nagyon komoly szakmai szempontokat figyelembe véve éppen erre a képességére játszanak rá az embereknek, hogy úgy fejezik be az egyik részt, hogy az ember képtelen ott megállni, hiszen akkora kérdőjelet hagynak egy epizód végén, vagy az internetnél folyamatosan újabb és újabb tartalmakat ajánl föl, ami érdekes lehet, hogy az ember nem tud neki véget kapcsolni, hiszen folyamatosan jön az újabb és újabb tartalom. Ez mennyire tekinthető úgy, hogy az ember ártatlan áldozat ezeknek a körülményeknek? Én azt gondolom, hogy vannak olyan körülmények, amik mindenképpen igénylik azt, hogy az ember keressen valami feszültségoldást. Kinek milyen töréspontok, problémák, fájdalmak vannak az életében, előbb-utóbb fog találni valamit, ami az ő feszültségeit, az ő fájdalmait, az ő frusztrációit oldja. És nyilván azzal is összefügghet mindez, hogy ki mit hozott horról mintaként. Tehát nagyon gyakran megfigyelhető, hogy egy alkoholbeteg családból érkező ember könnyebben fog az alkoholhoz nyúlni, hisz ez a minta az, amit látott. De erről is elég sok szakmai fórumon cikkeznek, leveleznek a szakemberek. Például a munkamániások gyermekei sokszor sokkal drasztikusabban, legalább úgy sérülhetnek, mint egy alkoholbeteg gyermeke. Ráadásul a munkamániások, vagy munkaholisták, így is hívják őket, azért sem kapnak olyan bélyegeket, mint az alkoholista, mert a munkamániás egy hasznos ember a társadalom számára. Akár pozitív tulajdonságot is jelent. Akár persze, ugye ő az, aki teljesítő, az, aki, bár a munkamániának is vannak nagyon érdekes megnyilatkozási formái. Tehát nem csak a professzionális munkamániás a függő, aki lehet, hogy reggel 6-tól este 10-ig dolgozik, munkamániás lehet az is, akit úgy hívnak, hogy ínyenc munkamániás, aki minden munkafolyamatot aprólékosan, precízen, újból és újból átdolgozva, nem hatékonyan, de mégis mindig a munkával van elfoglalva. Tehát a munkamániának is van sokféle megnyilatkozási formája, de az alapkérdés az volt, hogy mennyiben tehető felelőssé a személy. Én azt gondolom, hogy egy felnőtt ember már felelőssé tehető, de nagyon sok olyan függőség van, ami gyermekkorból indul. Nézem a saját életemet, nekem is megvoltak a saját nehézségeim, vagy visszahúzó körülményeim. Én például gyerekkorban, gyerekfejjel ott volt a játék, amit igaz, hogy én még egy Commodore gépen végezhettem, de volt Commodore gépem, ott volt a képernyő már, és nagyon hamar a virtuális világban, ami később az internet segítségével még jobban kiteljesedett, tehát a képernyő, a filmek, a játék, Az nagyon gyorsan beszippantott, és azt gondolom, gyermekfejjel még ez nem annyira az én felelősségem volt. Volt jó pár sérülés, amit meg kellett harcolnom, küzdenem. Felnőtt fejjel már mindenki maga dönthet, hogy látva azt, hogy a függőség az mit vesz, nem csak ad, szóba akar állni azzal, hogy valami segítséget érdemes igényelni. Mert minden függőségre igaz az, én azt gondolom, hogy nem függőségnek indul. Tehát dolgozni alapvetően jó, nem? Vagy akár társaságban, mit tudom én, ha jól nézzük magunkat, és mondjuk megnézzük közösen egy sorozatot, vagy filmet, az is jó. Vagy ha megeszünk egy, mit tudom én, szelet csokitortát, az is jó. Az a kérdés, hogy mikor lesz ebből már egy olyan cselekvés sorozat, hogy már valami helyett eszem a tortát, valami helyett iszom az alkoholt, valami helyett megyek inkább dolgozni, és ilyenkor, ugye, amikor valami helyett teszek valamit, és már megtapasztalom azt, hogy már nem csak ad, hanem akár a menekülésnek egy fontos eszköze. Az alkoholra mondják egyébként, az alkohol sokat ígér, keveset ad és mindent elvesz. És attól függően, hogy ki melyik fázisban van a szerhez való viszonyában, lehet vele beszélgetni. Ha azt mondom egy szerelélő embernek, akinek épp ad az alkohol, hogy bajban vagy és vigyázz, azt mondja, hogy miért? Hát én ha iszom, akkor jobb a kedvem, jobban dolgozom, könnyebben kommunikálok mások felé, jobban megy a munka. Mi a probléma? És hogyha ő ez az oldalon áll még, hogy neki csak ad a szer, akkor hiába kezdem mondani, hogy de figyelj, ez egy progresszív, halálos, krónikus betegség, ez egyre inkább kiteljesedik, és ebben bele fogsz halni, és az nem egy szép halál, egy csúnya halál. Azt mondja, hogy miről beszélsz. Pláne, hogyha egy fiatal emberrel beszélgetek, egy kamasszal vagy fiatal felnőttel, neki még nincsenek olyan kortársai, akik mellette mondjuk, mit tudom én, bármilyen rákbetegségben, vagy májcirrózisban, vagy egyéb problémában meghaltak volna, ami az alkoholizmusban egyiket jellemző. És épp ezért nehéz ebben a buliban állapotban bárkinek is azt segíteni felismerni, hogy bajban van. A bajban állapotban, ugye ez a sokat ígér, keveset ad állapotban, mindig ott van az, hogy valamit azért ad nekem a függőségem, ami valószínűleg függőség,
És itt azért el lehet helyezni egy-egy jó irányzott mondatot, segítséget, de a legtöbb függő tőlünk is, mert egy intézményben is dolgozom, főleg alkoholbetegekkel, akkor kér segítséget, amikor már azt érzi, hogy végem van. Hogyha nem kapok segítséget, akkor baj van. Pont ezen gondolkodtam, hogy ugye, hogyha még nem reális veszélynek tűnik abban az állapotban, amikor még könnyen visszafordítható, akkor valószínűleg kevesen kérnek segítséget önöktől. Mennyire fordítható vissza a folyamat abban az állapotban, amikor már önökhöz fordulnak? Az a kérdés, hogy mit gondolunk visszafordításon. Tehát például az alkoholizmus az nem egy gyógyítható betegség, olyan értelemben, hogy abban nem tudunk segíteni, pláne kialakult a kémiai függőség, hogy valakit úgyból szociális ivóvá teszünk. Mivel az alkoholra úgy reagál már a szervezet, hogy hát egyfajta, az anonim alkoholisták mondják azt, hogy egy ilyen megszállottsággal párosult allergia, ami úgy néz ki, hogy egy alkoholista akár 10 évvel az ívás megszakítása után is pár nap alatt vissza tud kerülni ugyanabban az állapotban, ahonnan kijött. Tehát mi abban tudunk segíteni, hogy hogyan élhet valaki egy tudatmódosító szer nélkül is teljes életet. Éppen ezért is van, hogy az anonim alkoholisták onnan számítják a születésnapjukat. Így van, amikor valaki leteszi az alkoholt, onnantól számolja, hogy egynapos vagy kétnapos. És ez egy fontos ünnep, mert azt gondolom, hogy nagy dolog tudatmódosító szerek nélkül szembenézni azokkal a fájdalmakkal, amik vannak, mert fájdalmak azok vannak, nehézségek vannak. És az alkohol az illúziót adja, hogy nem fáj annyira a létezés. Csak közben az alapvető fájdalom, a problémák azok megmaradnak, csak ad egy tompultságérzést. Szoktam mondani, olyan ez, mint amikor fájdalomcsillapítót használok egy fogfájásra. A fájdalomcsillapító jó, mert nem fáj tőle a fogam, de ha csak fájdalomcsillapítóval élek és nem megyek el az orvoshoz, akkor az a fogfájás, az egy komoly foggyulladáshoz, és akár rámehet az a foggyulladás a szívemre, az agyamra, bele is lehet halni egy egyszerű fogfájásba, ami úgy indul. És ezt csinálja a függő. Használja a fájdalomcsillapítót, de az alapprobléma megmarad. És amikor valakitől elveszük a szert, akkor az, ami nincs megoldva a probléma. Onnantól jön a kemény munka. Nálunk is, amikor valaki terápiába kerül, akkor általában azt gondolják, hogy hát vegyük el tőle az alkoholt, aztán majd minden megoldódik, és a családok is mondják, hogy minden rendben van velünk, csak ne igyon, és akkor minden szép lesz. És amikor csak nem iszik, akkor derül ki, hogy az a minden szép, az tele volt olyan fájdalmakkal, problémákkal, amikkel dolgoznunk kell. És ha valaki nem képes a létezés fájdalmait, nehézségeit, és persze örömeit is stabilan feldolgozni, az előbb-utóbb fog választani valami másik függőséget. Ezért van az, hogy lehet függőséget váltani is. Lehet, hogy valaki leteszi az alkoholt, de vált mondjuk a munkára, mert most be kell pótolni azt, amit elmulasztott. Lehet, hogy nem a munkára vált, hanem elkezd, mit tudom én, kényszeresen költekezni. Lehet, hogy nem költekezik kényszeresen, kényszeresen eszik, vagy akár a testmozgástól lesz függővé. Tehát én azt szoktam mondani, hogy két ember van, a függő meg aki tagadja. Tehát a létezés az együtt jár szerintem valamilyen típusú függőséggel. Az a kérdés, hogy ki az, aki szembenéz azzal, hogy pótszereket használ és akar ezektől felszabadulva egy stabilabb életet élni. Ami nem fájdalommentes, de legalább nem kell rá használnom. Hogyan lehet elindulni ezen az úton? Drasztikusan egyik napról a másikra kell szakítani a függőséggel, vagy fokozatosan kell csökkenteni? Mi a bevált terápia? Ez egy jó kérdés. Hát én azt gondolom, hogy vannak olyan függőségek, ahol drasztikusan érdemes váltani. Ilyen például az alkoholizmus, ilyen például a drogfüggőség. A nikotinfüggőknek se ajánlom, hogy próbálják meg csökkenteni folyamatosan, nem nagyon szokott működni ez egyszerrel. És azt gondolom, hogy ez nem is fog egyedül sikerülni. A legtöbbször érdemes szakember segítségét kérni, hisz vannak a szeretnek megvonási tüneteik, az alkoholnak elég drasztikus, a nikotinnak, mondjuk a koffeinnek, bizonyos dolgoknak nem annyira veszélyes, bár azért belül az ember nem úgy éli meg, hogy ez nem veszélyes. Tehát elég sok frusztrációt él meg egy szerfüggő, amikor egy szertől megpróbál megszabadulni. Szokták persze mondani a nikotinfüggőknek, hogy lehet akár tapaszt is használni, ami segíti, hogy a nikotin az ne hirtelen ürüljön ki a szervezetből, hanem legyen valami fokozatosság. Ez is segíthet. Én azt szoktam mondani szakemberként, hogy én inkább azt javaslom, hogy segítséggel és drasztikusan, mert annak van egy döntés előzménye. Ha kísérletezkedek még egy kicsit, akkor az mindig arról szól, hogy valahol feszültségemet oldom, és ilyenkor a függő azokat a feszültségforrásokat fogja keresni, hogyha nem akar igazán lejönni a szerről, amikre megint csak használhat. De például nézzünk egy másik fajta függőséget, legyen mondjuk a munka, vagy legyen mondjuk a szexualitás.
egy szexfüggőnek vagy egy munkamányásnak nem mondanám azt, hogy ne dolgozzál, vagy ne éljél, innentől kezdve nem életet senkivel soha, mert ez olyan frusztrációkat szül. A tevékenység fontos. Azt gondolom, hogy egy egészséges felnőtt ember életében a szexualitásnak is van helye és szerepe egészséges keretek között. Tehát egy szexfüggőnek vagy egy munkamányásnak nyilván más tanácsolnék, vagy egy társfüggő személynek, akiből szintén nagyon sok van hazánkban, mint egy szerfüggőnek. Az első lépés mindenképpen az, hogy segíteni annak a döntésnek a meghozatalában, hogy változtatni akar. Mekkora lehet ebben a helyzetben a segítő szerepe a családnak vagy a környezetnek? Nagyon sok lehet a segítő szerepe és a visszahúzó szerepe is. Én azt tapasztalom, hogy most ha visszatérünk például a klasszikus mai témánkhoz, ami a témája volt a programunknak, az alkohol nélkül, az alkoholizmus esetében nagyon gyakran a családtagok betegebbek, mint maga a függő. És nem veszik észre, hogy a működésükkel erősítik a másik függőségének a fennmaradását. Tehát nagyon gyakran szakemberek által is megfigyelt tény, hogy az alkoholbeteg mellett a családtagok különböző szerepeket vállalnak föl. Üldöző szerep, megmentő szerep, balek szerep, összekötő szerep. És amíg valaki ezeket a szerepeket játssza a függő mellett, addig nem lesz valódi változás. Hát például mondok egy klasszikus szerepet, a házastárs leggyakrabban üldöző lesz, vagy megmentő lesz. Üldöző akkor, amikor hazajön mondjuk a fél, és mondja, hogy hol jártál már megint, láttalak, megtaláltam megint, ott rejtetted el az alkoholt a kredenc mögött, a WC tartályban, ez így nem mehet tovább, akkor üldöz. Aztán lehet, hogy 5 perc múlva azt mondja, hogy fölhívtam 3-4 rehabot, és változtatnunk kell, kérlek, hogy csináljunk valamit, én segítek, bemegy a kocsmába, kifizeti a másik adósságait, beszól a munkahelyére telefonon, kimenti, falaz neki. A lényeg az, hogy valahogy ez a rendszer működik, mert ha üldözik, ha megmentik az alkoholistát, azt érzi, hogy hát azért foglalkoznak velem, nincs olyan nagy baj. És hogyha játsszák ezeket a szerepeket a függő mellett, szépen lassan mindenki tönkre megy ebben. Nem csak az alkoholista, hanem a családtagok is. Legnagyobb vesztesek pedig mindig a gyerekek egy ilyen családban. Akkor talán azt is lehet mondani, hogy így vagy úgy, de a legtöbb ember érintett ebben a problémában. A legtöbb ember érintett. Azt mondják a szakemberek, hogy egy alkoholista legalább 3-4 ember életére van súlyos egyértelmű hatással. Tehát ha beszorozzuk azt az 1-1 millió alkoholistát, akkor ez itt már is az ország népességének a felét érintő probléma. Tehát erről tényleg beszélni kell, és beszélni fontos. Mert hogy azt is mondják, hogy minden családban van legalább egy alkoholbeteg, lehet, hogy valakinél nincsen, mondjuk az én családomban van 7-8, tehát javítom az arányt. Nyilván ezért is alakult az én pályaorientációm ebbe az irányba, mert ezek az én sérüléseim, nekem ezekkel kellett szembenéznem, leginkább a társfüggőség az én függőségem, amit egy ilyen családból összeszedtem, a többi mellett, amit már említettem. Tehát mindenképpen nagyon fontos, hogy beszélgessünk ezekről, mert nagyon sok ember azért van frusztrációban, ugye mondtam, hogy a szégyen az jellemző érzés, és a legtöbb családtag nem kér segítséget. Szokták mondani ezt a metaforát, hogy olyan az alkoholizmus, mint a dinoszaurusz a nappaliban. Ronda nagy állat, mindenki látja, de senki nem beszél róla. Ott kerülgetik nap mint nap, és sokszor tudja a szomszéd, tudja a munkaadó, tudják a munkatársak, tudják a barátok, de nem beszélünk róla. Márpedig beszélni érdemes, beszélni fontos erről, mert ez nem egy-két ember problémája van. Ezért is köszönöm, hogy beszélhettünk erről a fontos témáról a mai adásunkban. Köszönjük szépen, köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Kedves nézőink, Horváth Gábor addiktológiai konzultáns volt a vendégünk. Köszönjük figyelmüket, ha tehetik, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!